10.000 forintom van, mit kapok itt ebből a pénzből? Ennyiért itt egy hétre is bevásárolhatsz, és még maradni is fog. Na gyere, mutatom a kínálatot. Egy pár jubeles virsli 29 deka 1128 forintért. Főtt császárszalonna 17 dekagram 1088 forintért. Lókolbász 24 dekagram 1570 forintért. Fűszeres házimájas 18 dekagram 718 forintért. Gasztro lángolt kolbász 28 dekagram 921 forintért. Házi kacsazsír 25 dekagram 730 forintért. Legújabb termékünk a csilis tepertő 20 dekagram 1100 forintért. Füstölt oldalas 35 dekagram 1431 forintért. És füstölt csemegeszalonna 52 dekagram 1275 forintért. És nézd, még adok is egy kis visszajárót, mert a jó kapcsolat alapja a pontos elszámolás. Gyere és kóstold meg Isten ilyen finom füstölt áruinkat. Egerben az Obi és a Spár parkolójában, vagy Miskolcon az Obi és a Praktiker parkolójában. A faházikót kell keresned Gastrokamra felirattal. További részletek gastro-kamra.hu.